Egy mesterterv 2050-re az összes nagy európai város gyors vasúttal történő összekapcsolására. Ez az európai vasúti szektor törekvése. A Brüsszeltől Berlinig tartó 6 órás utazás során beszélgetések zajlanak arról, hogyan lehet a kontinenst egy szintre emelni Ázsia félelmetes vasúti hálózatával. Tilly Metz, zöldpárti európai parlamenti képviselő szerint ez megvalósítható. Nos, szerintem ez nem utópisztikus, ez valójában politikai akarat kérdése, mert a pénz meg lenne, és csak koherens megközelítésre van szükségünk. Ki kell lépnünk a nemzeti egoizmusból. Napjainkban az EU-ban a vasúti hálózatokban nagy hiányosságok vannak. A tanulmányok szerint az európai országok 15 billió eurót költöttek közúti infrastruktúrára, és nem eleget vasútra. Még az ipar is azt állítja, hogy egy nagysebességű vasúti hálózat 1,5 millió munkahelyet teremthet, és 5 milliárd tonnával csökkentheti a széndioxid kibocsátást. De miért nem történik ez meg? Hatékonyabb hálózatra van szükségünk. Azt akarjuk, hogy a bizottság lehetővé tegye számunkra, hogy támogatást adjunk a képzéshez, hogy igazságosabb versenyt tudjunk teremteni a vonatok és a repülők között. Ma ezen a téren igazságtalan a helyzet. Egyenlő versenyfeltételeket kell teremtenünk a két közlekedési mód között, és támogatnunk kell a legzöldebbet, a vonatot. Manapság a légi közlekedés népszerűbb, mint a vasút, mivel olcsóbb és egyszerűbb repülőjegyet vásárolni, mint vonatjegyet. John Ward, egy vasúti szakértő szerint a kapacitás a legnagyobb kihívás. Különböző politikai okok miatt nehéz átlépni a határokat vonattal, mert nem ez a prioritásuk sem a nemzeti kormányoknak, sem a nemzeti vasúttársaságoknak ezekben a nemzetközi kapcsolatokban. És ezért szeretnék egy kicsit több politikai lépést látni az EU-tól. Minden szem a közlekedésért felelős új európai biztosra szegeződik, hogy vajon előtérbe helyezi a beruházásokat, a széndioxidmentesítést és a határokon átnyúló összeköttetést.